Ez van már ilyen polodatika? Nem már, nem? Te kaptál már. Nem láttam még. Jó súlya van, nem? Komoly. Egyél levegőt! Úgy kell levegőt! Nagyon jól megy a felkészülésem, hál' Istennek, ugye ez a harmadik éve, hogy boxolok, és minden évből nagyon sokat tanultunk. Idén is nagyon keményen edzünk, most már elkezdődött a felkészülés, több edzőtáborban is részt vettünk, ezután is lesznek még edzőtáborok, gyakorlatilag 12 hetet folyamatosan végigtolunk, heti majdnem 10 edzéssel, regenerációval, mobilizációval, az étrendre idén is nagyon figyelek, az alvásra nagyon figyelek, a regenerálásra nagyon figyelek, úgyhogy ugyanolyan komolyan veszem ezt a felkészülést is, mint az eddigieket. Egyáltalán nem egyszerű vele a munka, nehéz vele a munka, pont azért, mert ő egy komoly személyiség, és ahhoz, hogy valaki komoly eredményt érjen el, ahhoz komolyan kell vele dolgozni. Viszont olyan erényei vannak, és olyan erősségei, amik igazi élsportolókból is hiányoznak. Ez a céltudatossága, az a fókusz, amit a mindennapi edzésbe bele tud tenni, ugyanolyan, mint hogyha bent lenne a ringbe. Nála egy hétköznapi edzés olyan, mint másnak a meccs. Ő annyira komolyan veszi, és olyan komolyan teszi bele a 100%-ot. Hát a Viktornak a stílusa, hát legjobban úgy tudnám definiálni, hogy bal kézzel üti a jobb egyenest, ő se tudja, mit akar ütni, csak üt. És szerinted mi lesz a mérkőzésnek a végkimenetele? Ezt így, jó? Ezt ennyi a válaszom, oké? Okay? A céllám változtam, az élet tűzben edzett. Már édesapám nagyon korán, fiatalon elvitt minket mindig Erdélybe. Rengeteget túráztunk, és megismertette velem azt, hogy ezen a világon nem csak az ember van, mint élőlény, hanem rengeteg állat, növény, és én ebbe a csodába nőttem föl. Rá kellett, hogy jöjjek, hogy nem nagyvárosba való vagyok. Amikor itthon vagyok, akkor egy buddhista szerzetes vagyok, és csak meditálok, és próbálom kiegyenesíteni az elmémet, meg talán jóra gondolni, hogy jó történjen ezzel a világgal. Ott voltam a helyszínen a Hellen, amikor ő boxolt, és rendkívül ügyes, abszolút egy nagyon ügyes boxolóvá érett így az évek alatt a Bence, de szerintem meg fogom tudni ugrani ezt a történetet, méghozzá azért, mert talán úgy látom, hogy kicsit el is szállt abba, hogy ő egy mekkora boxoló lett, pedig valójában egy műsorvezető és média személyiség, csak nagyon megszerette a boxot. Úgyhogy ha lehet, akkor most egy kicsit megpróbálom majd visszarántani a földre, onnan az isteni világból, ahol az istenes lakik. Hát én nem vagyok elszállva magamtól egyébként, szóval nem tudom, hogy mire gondol a Viktor. Nyilván neki megvan a kis buborékja ott a Duna mellén, a kis jurtájában, és lehet, hogy éppen egy, nem tudom, egy átmeditált pillanatában kicsit valami teljesen más világba került, és ő volt egy picit elszállva, és lehet, hogy ott látott engem valahol fent az egekben, lehet, hogy ő már előre látta azt a pillanatot, amikor megnyerem a mérkőzést, és ott egyszerűen felszállok a boldogságtól, tehát lehet, hogy előre látta ezt az egészet, tudod, lehet, hogy erre gondolt. Én csupán egy ember vagyok, akinek óriási az akaratereje, óriási az alázata, a szorgalma, aki szeret új dolgokat kipróbálni, aki beleteszi valamibe a munkát, és lehet, hogy ez kívül így tűnik neki, hogy én el vagyok szállva. Ez lesz az első címvédésem, ráadásul ez egy cím egyesítő mérkőzés, hiszen még egy övet szerezhetek is, úgyhogy ez bőven elég motiváció. 2 öv a tét. Az életemet felraktam körülbelül 1,5-2 éve a boxra. Mindent félreraktam, semmi más nem csinálok, csak azért küzdök, hogy a Hellboxot megnyerjem Istenes Bence ellen. És egy kicsit várom is már a végét, mert rengeteg energiát fektettem bele. Gyakorlatilag 1,5 éve csak azzal telik minden napom, hogy zabálok, mint egy állat. Azon kívül edzek napi 2-szer, 3-szor vagy 1-szer hullámoztatva a heteket, attól függ, hogy éppen melyikben vagyok. És ezen kívül más se tudok csinálni, csak aludni. Semmi más nincsen az életemben, csak a harc. Az a helyzet, hogy én egyáltalán nem félek semmitől. Most már abszolút kiirtottam az összes félelmemet. Ez a meccs egyetlenképpen tud véget érni,
úgyhogy Bence a földön fekszik, én pedig felsegítem. Én gyanítom, hogy ez a meccs olyan lesz, mint egy macska-egér harc. Nyilvánvalóan én leszek a farkas a macska helyett, ő pedig a kis egér. Azt hiszem, hogy az olyan embereknek, mint én, akiket vezérel a cél, ott nincs olyan, hogy rosszul vagy megállsz. Amikor érzed, hogy jön a fáradtság, akkor elfogadod őt barátodnak. Ezt szoktam mondani az edzőm is, hogy a fáradtság a barátunk. Na és nekem nagyon jó barátom, vagy démonom a fáradtság. Lehet zöld az ég, és lehet kék a fű. Nekem mindegy, hisz végül is így gyönyörű. A tévedés néha jó. Tudod, Amerikába is így jutott el az a hajó. Így én keresem a feketét a fehérben, keresem a vonalat a tenyérben. Na mi van, Vityám? Készülsz? Jövök nem sokára! Dugd, könnyedén. Nem kell erőt vele. Egy egyenes, aztán hajlunk arra. Kész maradsz fönn. Hajlással neved le. Azaz, jó. Jó, Bence, most farkassal fogsz bunyózni, nem nyulakkal, mint eddig. Készülj a robbanásra. Úgy van, ugyanez. Menjen a mélyre, robbanjakor. Kézzel oda a fejét. Az, kézzel, Egy viking mindent kibír. Még az elmebeteg edzőit is. Mit keresek itt? Mit keresek itt, édes Istenem? Nézd, amikor már felrakja a pályát, akkor már tudom, hogy annyira fog fájni. Istenem, Amikor esküszöm, úgy kapok erőt, hogy a meccsre gondolok, tehát a legnehezebb pillanatban mindig a meccsre gondolok, hogy oké, a Viktor hogy edzhet, biztos, hogy ő is most kőkeményen edz, lehet, hogy ezen múlik, hogy ezt megcsinálom ezt a feladatot, ott a meccsen majd kelleni fog az erő. Csak így tudom átkapcsolni magamat, hogy erőt vegyek egy ilyen feladat előtt, mikor látom majd a pályát, meg kirakja. Isten. A rajongóknak azt üzenném, hogy jöjjenek el élőben szurkolni, mert ez mindig óriási erőt ad, hogyha ott vannak az arénában, és jöjjenek, érezzék jól magukat. Ha kíváncsiak vagytok, hogy ki lesz Magyarország legnagyobb celebbunyósa, aki 2 övvel gazdagszik, akkor gyertek el a Ríz Leventébe, és nézzétek meg augusztus 23-án a meccsünket Istenes Bencével.